Sziasztok! Amit láthatjátok, megérkezett az új Hunt Event, a Tide of Shadows folytatása, ami a Tide of Corruption nevet kapta, és itt láthatjátok a hozzátartozó Battle Pass. 54 nap van még hátra, úgyhogy kicsivel több mint egy hónap, majdnem 2 hónapig lehet rajta ügyködni. Szintén 50 szintből áll, ahogyan az eddigi Battle Pass-ek, és rengeteg új fegyver, Hunter Skin, ahogyan itt is láthatjátok, Blood Bonds, fegyverskin és egyéb dolgok, csármok találhatók benne. A level 50-es szint pedig egy ilyen Butcherre hasonlító, nagyon beteg karakter, úgyhogy nagyon érdemes őt kihúzni. Itt az events alatt megtalálhatjátok magát a sztorit is, amit meg tudtok hallgatni audio rekordok formájában, valamint a hozzátartozó szabályrendszert is megtalálhatjátok, hogy hogyan lehet pontokat szerezni. Valamint, ami még nagyon fontos, visszatért az Inferno Wildcard Condition is, azonban most éjszaka találkozhatok vele, úgyhogy éjszakai égő pályákon fogtok a event nagy része alatt játszani. Bekerült a játékba az event során több új fegyver, valamint meglévő fegyverek előzőleg nem látott variánsai is, ilyen például a baseballütő. Szintén az új fegyverek közé tartozik a Vetterli Cyclone vagy Cyclone, ami nagyon szép újratöltési animációval rendelkezik, és gyakorlatilag félautomatává varázsolja a fegyverünket, úgyhogy nem kell minden lövés után felhúzni. Valamint, ami nagyon érdekes, és szerintem rengeteg mémet fog szülni, az a Derringer Penny Shot. Összesen 2 darab lőszer van benne, de nagyon halálos, gyakorlatilag egy lövés 150-et sebez teljesen közelről, úgyhogy akár egy lövéssel le lehet teríteni majd egy Huntert, de NPC-k ellen, tehát mobok ellen boss fightokban biztosan nagyon erős lesz. Az egyik új feature pedig a shooting range-et is érinti, ez pedig az ammo type boxok, amiben értelemszerűen különböző lőszerek vannak, és ezeket tudjátok a match közben, az instance közben kicserélni, így nem kell állandóan újra betölteni a játékot különböző lőszerek miatt. Egy újabb gameplay feature, hogy a már megszokott kis bogárkáink mellé, akik ugye a Stalker Beetle és a Choke Beetle, kapunk egy harmadikat, aki nem más, mint a Fire Beetle, és szerintem már tudjátok, hogy ő mit fog csinálni. Ugyanúgy tudtok vele scoutolni, pingelgetni, de amikor lenyomjátok a bal klikket és felrobbantjátok, akkor egy tüzes meglepetést hagy maga után az enemy hunteröknek. Szintén ebben a patchben jöttek be a Weapon Inspect animációk, egyelőre még csak pisztolyoknál és melee fegyvereknél érhetők el, de folyamatosan frissíteni fogják ezt a következő update-ekkel. Illetve egy-két ismerős arccal is találkozhattok a Bayouban, ugyanis visszatértek a tökök, hiszen mégiscsak Halloween eventről van szó, azonban most kicsit másképp működnek, mint eddig. Eddig ugye velük tudtatok event pontokat szerezni, most event pontokat már jelenleg nem adnak, de még így is megéri szétverni őket, hiszen pénzt tudtok belőlük kizsebelni. Event pontokat oltárok elégetésével, a boss szörnyek beniselésével, valamint PvP harcok után ellenséges hunterök, ellenséges játékosok testének kilútolásával is tudtak szerezni. Ami pedig talán a legtöbb event pontot adja, a menüben a challenge-ek menüpont alatt láthatjátok ezt a kis csíkot, és itt írja, hogy milyen kihívást, milyen challenge-et kell megcsinálnod ahhoz, hogy megszerezd ezeket a heti szinten resetelődő pontokat. A Tide of Corruption végéig még nagyon sok időtök van, majdnem 2 teljes hónapotok, úgyhogy vessétek bele magatokat, mindenképpen megéri, rengeteg a tartalom, úgyhogy találkozunk a játékban. Sziasztok!